Sziasztok, én Power72 vagyok, és ebben a videóban megmutatom, hogy töltsétek le a Minecraftot ingyen. Először is bementek ide a Google Chrome-ba, és itt beírjátok fölére, hogy Aptoid, és itt előtte még nektek majd ezt fogja kiadni, hogy ilyen search applikációs tudszot, és akkor beírjátok, hogy Minecraft PE, és akkor itt meg fogjátok majd találni, pontosabban itt. Na és akkor itt erre rányomtok, hogy install, és akkor itt nektek először nem a Minecraftot fogja letölteni, hanem az Aptoid nevezetű alkalmazást, és utána majd itt a letöltésekben megtaláljátok ezt a fájlt, erre rányomtok majd, és akkor itt előtte majd a beállításokra rá kell menni, biztonságba, és ezt az ismeretlenes forrásokat be kell jelölni, és akkor itt le kell telepíteni, de én ezt most nem fogom megcsinálni, és az Aptoidban bemeztek, akkor majd ott egyből megkérdezi, hogy telepíteni szeretnétek a Minecraftot, és egyébként, hogyha ott alá tekertek, ott lesz egy olyan, hogy more, és ott a többi verziót is megtalálhatjátok majd. És hát akkor majd utána, ha telepítettétek a Minecraftotokat, akkor majd meg fogjátok találni a menübe, és egyébként ugyanaz, mint a rendes player ruházbeli. Tehát van. Na és akkor ennyi is lett volna ez a videó. Sziasztok!